Sziasztok, Csóka László vagyok, ez pedig itt a Csóka Sales Blog. Ebben a részben szeretném bemutatni nektek, hogyan tudjátok a szezon közelettével karbantartani a szervóitokat. Elsősorban ki kell szerelni a szervókat a hajóból, anélkül nem tudunk velük sajnos mit kezdeni karbantartás során. Ha még sohasem csináltál ilyet, nem kell megijedni, most bemutatok minden lépést, hogy hogyan tudod ezt megtenni. Először a szervókaron lévő csavart kell kicsavarni. Ez valószínűleg minden szervónál így van, legyen ez bármilyen szervó, vitorlaszervó, kormányszervó. És hát a csavarokat azt én javaslom nektek, hogy biztos helyre rakjátok, hogy az összes szerelés során meglegyen. Én erre egy ilyen kis tányérkát használok. Hogyha megvan a szervókar csavarjának a kicsavarása, ezután a szervókar látszik, hogy nagyon könnyen lepattan a helyéről. Mint itt is láthatjátok, lejött a helyéről, már csak a csupa szervó van ott. Ezután ki kell szedni a szervót a hajóból, ehhez először ki kell csavarni a szervónak magát a tartócsavarjait. Ebben az esetben itt 2 csavarról beszélünk. De más szervók esetében, más hajók esetében ez természetesen változhat. Maga a fölrögzítési mód, de általános elmondható, hogy csavarokkal szokták a szervókat rögzíteni a hajóban. Nincs erre más elfogadott lehetőség egyelőre. Kísérleteztek más helyzetekkel, de hogyha neked RC hajódon, valószínűleg csavarokkal lesz felrögzítve a szervód. Miután mindent szépen elraktad a csavarokat, ezután célszerű magából a vevőből kihúzni a szervónak a kábelét. Itt az látható, hogy én visszatlanítottam ezt a vevőt, hogy egyáltalán nem essen bele víz. Ezt ezzel a zacskónak a felhelyezésével értem el. Nekem először ezt most le kell vennem. Gyors kötözővel van rögzítve. Már le is vágtam. És egy kormányszervó lévén az 1-es csatornába volt bedugva, meg visszabonyítottam a csatlakozót a vevőtől, és ebben az esetben, mint láthatjátok, nagyon könnyen kipattan a szervó, könnyed mozdulattal már ki is vettem a hajóból. A hajót azt most félrerakom, az nem fog kellene továbbiakban, csak majd az összeszerelési fázisban. Hát most az következik, hogy szét kell szerelnünk a szervót, ne ijedj meg, nem lesz nehéz, minden lépést bemutatok. Először ugye én mindig a szervónak az alsó részét szoktam levenni. Ehhez ebben az esetben le kell vennem a szigetelő réteget. Ezt én már előzőleg beszigeteltem, hogy nem essen bele semmi víz. Ezt be is fogom neked mutatni, hogy hogyan kell majd újra leszigetelni, miután szétszettük, karbantartottuk, és mielőtt visszaszerelnénk, mivel érdemes leszigetelni magát a szervót. Ezt a réteget most egy szikével, könnyed mozdulattal végig hasítom, ott ahol van a szétszedés lehetősége a szervónak. Itt is egy kicsit. És hát elkezdem lefejteni ezt a burkolatot róla. Ez egyébként egy plastidip nevezetű anyag. Arra szolgál, hogy abszolút vízmentessé tudjuk tenni vele a szervóinkat. Elég szívós anyag, mint látjátok. Itt a kábelnél érdemes körbevágni, mert nehogy eltépjük a szervókábelt, mert annak a javítása már nem lesz egyszerű. Jól van. A szétszereléshez úgy gondolom, hogy elég lesz ennyi. Majd a következőkben, hogyha már szétszettük, utána lefejtem a maradék réteget is. A csavarok. Nagyon érdekes, hogy ugyan látszik még, hogy rajta van ez a plastidip-szerű anyag, de hát ki tudjuk tekerni így is a csavarokat, csak egy kis erőhatás kell. Látszik, hogy ez a plastidip, ez itt megadja magát. Eltávolítjuk róla. És a szervó alján, ez szinte kizárólag mindig az alján találhatók ezek a csavarok. Egyes vitorlaszervók esetében, mint az RMG például, nem. Tehát majd be fogom mutatni, hogy kell szétszedni egy RMG szervót is, de egyelőre maradjunk ezeknél a standard szervóknál. Mint látható, kicsavartam a csavarokat,
Ezután az következik, mint az előző esetben, megfogom magát a csavart, és kihúzom. Ez szervója válogatja, hogy melyik jön ki a helyéről teljesen, melyiket lehet csak ilyen mértékig kihúzni. Közben fogom a szervóházat, nem hogy szétessen az egész, és leveszem magát ezt a fedelet az alján. Itt található ezen a részen az elektronika, ez szinte kivétel nélkül mindegyik esetben így van. Mit kell itt keresni? Itt foltokat kell keresni, hogy hol korrodálódott, hol juthatott be a víz, hol ette meg egy picit az anyagot. Ebbe a szervóban én úgy látom, hogy nincs korrodálódásra utaló nyom. Ezek általában ilyen sötétes színű, vagy éppen ilyen fehéres-kékes színű foltok. De hogyha ilyet tapasztalsz, akkor mindenképpen be kell fújni kontaktsprével, hol van korrodálódás rajta, ha nincs. De hogyha korrodálódást is találsz rajta, akkor azt nagyon finoman el kell távolítani, vagy el lehet távolítani egy fogkefével, vagy hát egy műanyag sörtéjű kefével. Én ezzel szoktam. Nem kivonult egy fogkefe, ezt egy készletbe adták, két ilyen kisméretű drótkefe mellé, de látszik, hogy műanyag sörtés. Tulajdonképpen én most mit fogok itt csinálni? Fog fújni bele egy kis kontaktsprét. Ezt igazából olyan kontaktsprét fújt bele, amilyet szeretnél. Vannak drágábbak, vannak olcsóbbak. Kérdezd meg egy szakértőt, hogy mi az, ami megfelelne. Igazából én ezt használom most, de hát a legolcsóbb Tesco-s is teljes mértékben megtesz, én úgy gondolom. Egy minimálisat ráfújok, és hagyom most, hogy ez a kontaktspray, ez kicsit elpárologjon, megszáradjon, ezután fog jönni a következő lépés. Addig le is rakom magát a szervót, és most várunk. Mostanra megszáradt maga a kontaktspray a szervón. Egyébként, hogyha korrodálódás lett volna a szervón, akkor az úgy néz ki annak az eltávolítása, ráfúj az ember valamennyi kontaktsprayt, utána megfogja, és szépen a fogkefe, vagy ilyen műanyag sörtés kefe végével azt szépen elkezdi lesivatni róla, és viszonylag könnyen ez le is fog jönni. Nincs korrodálódás. És hát mi a következő lépés? A következő lépésben azt javaslom, hogy tedd vissza az alját a szervónak, mert hát enélkül elég nagy problémák is lehetnek. Ennél a típusúnál nem, mert mint látszik, ezen fixen van rögzítve, tehát ez nem esne szét semmi módon, hogyha nem raknám vissza az alját se, de vannak olyan szervók, amelyeknél ez nem fix, és emiatt érdemes ezt visszarakni minél előbb. Vissza van rakva. A csavarokat még ne told vissza. A csavarok még maradjanak, mert most a fogaskerekekkel fogunk egy kicsit foglalkozni. Sőt, most itt nekem ki is hullanak ezek a csavarok, úgyhogy ki is veszem őket teljesen. És kézzel fogom fogni magát, ezt az alja részét neki. Csavarok kint. Na, most lesz a legérdekesebb része a szervó karbantartásnak, ugyanis most a fogaskerekekkel fogunk egy kicsit foglalkozni. Hogyha nem érzed magadba azt, hogy ezt meg tudod csinálni a videó alapján, akkor inkább ne csináld, mert elég nehéz visszarakni a fogaskerekeket, hogy széthullik és nem tudod, hogy voltak eredendően. Ha a videó szerint csinálod, szerintem nem egy olyan nagy ördöngősség ezeket is karbantartani. Meg is mutatom, hogy ez hogy néz ki. Most felemelem megint, hogy jobban látszódjon. Megfogom itt a tetejét, elkezdem nyomni, és közben húzom föl magát a műanyagot. Valamennyi fogaskerék így se fog a helyén maradni. Látható, hogy valamelyiket már nem tartja semmi. Így néz ki a szervónak a belső része. Mint látható, ebbe azért van zsír bőven, mert én ezt már szedtem szét, és zsíroztam be pluszban. Hát látszik, hogy tulajdonképpen itt vannak maguk a fogaskerekek, és itt van egy csapágy, ami felelős ennek a felső szervókartartnak az elfordulásáért. Itt én egyetlen egy dolgot javasolnék, amit be kell zsírozni. Ez pedig maga a csapágy résznél. Lehet igazából azzal is lehet operálni, hogy itt most kitörölnénk a benne lévő zsírt, de hát én ezt inkább hanyagolnám. És
azért, mert minél több zsír van, annál inkább vízhatlanabb lesz, és annál jobb lesz a kenése. Igazából olyan megoldásokat is hallottam, hogy valaki az egészet föltölti szilikonzsírral, a fogaskerekeknél is, és a szervó aljánál is, hogy vízhatlan legyen a szervó. De hogyha ezt nem akarod, ezt én se teszem meg a szervóimmal, akkor a legfőbb, hogy zsírral, mégpedig nem disznózsírral vagy libazsírral, hanem direkt fogaskerekekhez való zsírral bekenjük magát a csapágyat. Én egy ilyen zsírt használok. Itt látszik, hogy rendes gépzsírról van szó. Hova kell zsírt kennünk? Én ha nagyon szárazak a fogaskerekek, most szedted szét először, vagy most volt életében először szétszedve a fogaskerek, akkor érdemes kicsit itt bekenni a fogaskerekeket is, de hogyha ez megvan, vagy ezre nem volt szükség, akkor ide a csapágy részhez érdemes zsírt tenni. Ide végig. Szépen bezsírozzuk. Jó, bőven mehet rá zsír, mert amikor majd rá fogjuk nyomni a szervónak a tetejét, akkor itt megfelelően tömítenie kell ennek a zsírrétegnek, hogy fölülről se tudjon víz belekerülni a szervóba. Bezsíroztam, most mehet vissza a teteje. Ez egy érdekes dolog, mert látszik, hogy a tetejében maradt 2 darab fémtüske, ami ezeket a fogaskerekeket tartja, amiből kihúztuk magát a fémtüskét. Ezeket vissza kell először rendezni, mert látszik, hogy kicsit elcsúsztak, hogy minél további nélkül összerakható legyen majd a szervó. Ezt kézzel, vagy akár csavarhúzóval érdemes vissza a pozíciójukba visszalögdösni. És ezután rá tudjuk tenni a tetejét. Körülbelül így van minden helyén. És látszik, hogy szépen lassan, finoman, itt nem szabad semmiért elkövetni, hogy hirtelen összepattintjuk, mert az úgyis jó lesz. Nem, szépen finoman, én először eddig toltam, és szépen egy kicsit megmozgatom, hogy minden betaláljon mind a 2 fémtüske a helyére, és szépen lassan itt is összetolnám, de nem sikerült nekem se elsőre. Valahol valamelyik fémtüske nem illeszkedett. Látszik, hogy ez a fémtüske megtalálta a helyét, ez szépen bement, ez már nincs is itt benne magába a szervónak a házában, de a másik tüske mellé ment, mert itt ez a kis fogaskerék, ez rossz helyen áll. Ezt újra meg lehet próbálni, hogy visszaigazítjuk, akár csavarhúzóval, de még azt is meg tudjuk csinálni, hogy egy kicsit okoskodunk, és kivesszük ezt a fémtüskét innen, itt van, és berakjuk manuálisan kézzel ide a fogaskerékbe, először felsőbe, aztán pedig az alatta lévőbe. Szépen betoljuk, hopp, és be is ment a helyére. Ezt követően már nagyon egyszerű lesz a szervó háznak a felhelyezése. Fogjuk, a tüskék ott a helyükön lesznek, szépen rápattintjuk. És tulajdonképpen magát a szervónak a karbantartását elvégeztük erre az évre, ezzel már nagyobb esélyünk van arra, hogy ne legyen szervóval technikai problémák. Mi a következő lépés? A következő lépés az, hogy letisztítjuk a szervót, mint látható nagyon zsíros, de mindezek előtt majdnem elfelejtettem, hogy vissza kell rakni bele a csavarokat. A csavarokat mindaddig fogjuk a szervót, nehogy széthújjon, nehogy kiessenek a fogaskerekek, amíg össze nem csavaroztuk. És majd csak ezután jöhet a takarítás, amit az előzőekben mondtam. Szépen berakom a csavarokat, valamelyik bepattam azonnal, valamelyiket kicsit meg kell mozgatni. Egyébként ezen az első rétegen, ezen az alsó fedőlemezen, ezen mindig át szoktak menni a csavarok, tehát nem szükséges ezt csavarhúzóval általában segíteni. Ez egy kínai szervó egyébként, én nagyon meg vagyok vele elégedve, szerintem tökéletes kormányszervónak. Visszaálltak a csavarok a helyükre, és következhet az, hogy visszatekerjük magukat a csavarokat. Szóval
Miután összeraktuk a szervót, kezet mostam, látható, ezen a ponton a tisztaság nagyon fontos lesz. Összeraktuk, csavarokat becsavartam, viszont a szervó felülete nagyon zsíros, így a szigetelő anyag nem fogja megfogni. Mit kell ezt tenni? Zsírtalanítani kell. Ehhez én most Folt benzint fogok használni, de igazából a denaturált szesz és teljes mértékben megteszi. Egy papír zsebkendőre rakok egy keveset a Folt benzinből, és szépen végig törölgetem vele az egész szervót. Mindenhol ezek a zsíros részek üljenek le. Itt még a plastikdipből maradt egy kevés, ezt is majd mindjárt eltávolítom magáról a szervóról. Egyébként az is látható, hogy amikor az előbb bezsíroztam, a csapágynál zsíroztam be, itt kinyomott egy kevés zsírt a tetején. Ez nagyon jó, mert körbe a víz szigetelve lesz, vízszigetelve lesz tulajdonképpen maga a szervó. Szépen figyeltem arra, mindenhol le legyen zsírtalanítva, sehol sem maradt rajta zsíros rész. Ezt követően a plastikdippel is fog következni, amit mindjárt be is mutatok, hogy hogyan érdemes megoldani. Most következik a visszaszerelés előtti utolsó lépés, mégpedig az, hogy vízhatlanná tesszük a szervónkat. Ehhez egy plastikdip nevezetű anyagot fogunk használni, én ezt szeretem, ez tulajdonképpen egy szigetelő gumiréteget fog képezni magán a szervón. Melyikek azok a részek, amiket le kell szigetelni? Tulajdonképpen itt látszik, hogy két rés van a szervóházon magán, itt behatolhat a víz, hogyha nincs gyárilag szigetelés a szervón, már pedig ez nem nincs, valamint itt az alsó kis csavaroknál is be tud menni a víz, valamint itt a szigetelés körül, ahol a szervókábel jön ki magából a szervóból. Itt az előzőkben eltávolítottam magát a plastikdip réteget, egy kevés ugyan maradt rajta, de ez nem lesz probléma, mert úgyis itt erre a részre két réteg plastikdipet kell kennünk, ugyanis azt vettem észre az idő folyamán, hogy itt gyakran megtörött a plastikdip a szervókábelnek a hajtogatásától, és emiatt elvesztette a szervó vízhatlanságát. Tulajdonképpen, hogy is tegyük meg ezt a plastikdippelést? Én mindenképpen azt javaslom, hogy ne csak a réseket kenjük be plastikdippel, hanem innentől, a szervóhelyektől, tulajdonképpen a csavarhelyektől lefelé az egész szervó. Boríts egy egységes gumiréteg. Ezt hogyan tehetjük meg? Kinyitom először magát ezt a flakont, amiben van a plastikdip, és hát valamivel, egy fadarabbal, én ebben az esetben egy ilyen pálcával kiveszek a plastikdip anyagból, mégpedig úgy, hogy ide a szervónak az oldalára felkenek egy bizonyos mértékű mennyiséget, és ezt szépen szélek felé elhúzva tovább juttatom. Ne aggódjunk, hogy ez a réteg vastag jelenleg, mert miután az oldószer elpárolog és megszárad a ragasztó, azután egy nagyon vékony réteget fog képezni. Hogyha úgy gondoljuk, hogy már nincs megfelelő anyag, amit a további oldalakra húzhatunk, akkor vegyünk ki újabbat az edényből. És szépen lassan haladva, nem kapkodva, itt bekenem az egész szervóházat, ügyelve arra, hogy a rések, ha behatolott a víz, mind szigetelve legyenek. Itt is látható, csavarokat külön mindenhol ellenőrzöm, hogy jutott elég plastikdip oda. És az utolsóként ezt a részt fogom bekenni, ahol a kábel is található. Ehhez kiveszek még egy adag plastikdipet, ide kenem, és itt szép bőven hagyom, hogy a kábel mellett mindenhol érje a plastikdip, és viszonylag hosszan fogom bekenni magát a kábelt is,
hogy nehogy ott legyen szivárgási lehetőség. Miután megbizonyosodtunk róla, hogy mindenhol megfelelő a plastidip réteg, itt láttam még egy kis buborékot, azt eltávolítottam. Látható, hogy mindenhol egyenletesen fedi a plastidip a szervót, egészen a csavar rögzítő vonaláig, és hát most az következik, hogy felakasztom száradni ezt a szervót. Ez egy ilyen csipeszt használok, itt megfogom magát a szervókábelt, és hát felakasztom száradni. Visszahoztam a plastidipnek a száradásából magát a szervót, látható, hogy vékonyabb lett rajta jóval a réteg, még nem száradt meg igazából teljesen, de tökéletes arra, hogy felkenjük a második és egyben utolsó réteget, amint már említettem, erre a részre fogunk ide a kábelhez, hol kijön a szervóból maga a kábel. Újra felnyitom a plastidipet, és kizárólag erre a részre fog koncentrálni, ahol maga a kábel érintkezik a szervóval. Ide egy elég vastag réteget fogok kenni, annak érdekében, hogy minél jobban tartson majd bent a hajóban, és ne törjön meg sehol ez a vízhatlan réteg. Szépen körbekenem, egész hosszan felhúzom itt magát a plastidipet a kábelen is, és tulajdonképpen ezzel elérem azt, hogy így sokkal biztosabban vízhatlan maradjon a szervó. Közben érdemes átnézni azt is, hogy hol van az, miután a plastidip megszáradt, hol vannak azok a részek, ahol a zsugorodás miatt elég vékony lett maga a vízszigetelő réteg. Itt én a csavaroknál szoktam még egyszer bekenni még itt a kábelen kívül. Ezt is most megteszem. Kis pöttyöket rakok ide. Arra is érdemes figyelni, hogy túlzásba se vigyük azért ennek a szigetelő rétegnek a használatát, ugyanis a szervónak vissza kell majd menni az eredeti helyére, ahonnan kivettük, és hogyha még sosem használtunk plastidipet, akkor ez problémát jelenthet, hogy esetlegesen kisebb a szervónak a helye, mint amekkora a szervó lesz a szigetelő réteggel, akkor egy resszerővel kell kialakítani a megfelelő helyet a szervó számára, hogyha erre van lehetőség, és igazából ezután lehet visszarakni majd a helyére. Most én még egy kicsit itt lehúzom, hogy szépen mindenhol egyenletes legyen, és hát újra elviszem mindjárt száradni. Ez most egy hosszabb száradási idő lesz, az a lényeg, hogy annyira megkössön a plastidip, hogy teljesen egy kemény réteget alkosson, és ezután következhet az, hogy visszarakom magába a hajóba a szervót. Amint látható, megszáradt a plastidip réteg a szervón, körülbelül egy ilyen 5 óra telt el azóta, hogy bekentük, és hát igazából az látszik, hogy szépen vékonyra megkeményedett. Most már nem egy ilyen sérülékeny rétegről beszélünk, igazából innentől beszerelhetjük a szervót a hajóba, és itt is látható, hogy egy vastagabb réteg képződött a kábelen, akár egy tekerem nem törik meg. Tulajdonképpen a beszereléshez ugyanazt a folyamatot kell megismételnünk, amit a kiszerelésnél elvégeztünk, csak visszafelé. Először szép óvatosan a szervókábelt visszahelyezem a helyére. És szépen magát az egész szervót visszaillesztem, ahol volt. Hogyha először van beplastidipelve a szervó, akkor lehet, hogy egy kicsit nehezebben pattan vissza a helyére, mivel nagyobb lett a szervónak az átmérője, így lehetséges, hogy egy kicsit reszelésre szorul majd a felfogatás. Utána berakjuk a rögzítőcsavarokat. És tulajdonképpen először magát a szervót fogjuk felrögzíteni.
Utána pedig visszarakjuk a szervókart. Ops. Véletlenül a csavart kivertem. Csavarok meghúzásánál ügyelni kell arra, hogy nehogy túlhúzzuk őket és sérülést okozunk a felfogatón. Miután a szervó rögzítésre került, újra visszarakjuk a szervókat ugyanabban a pozícióban, ahogy azt levettük, és visszarakjuk rá a főtartó csavart. Tulajdonképpen már csak kábelt kell újra csatlakoztatnunk a vevőbe. Mivel kormányszervóról van szó, ezért az 1-es csatorna. És tulajdonképpen el is készültünk ennek a szervónak a karbantartásával. Remélem minden érthető volt, úgyhogy hajrá nektek is. Ez volt a Csókaszősz mai adása. Jó szelet!